srácok, üdvözlök mindenkit egy újabb videóban. Ebben a mai videóban elmondom nektek, hogy hát ez egy nem szokásos videó, mert ilyen videó nem szokott jönni, de hát majd egy évente egyszer, ugyanis van egy sketchbookom, azt hiszem így mondják, beszélni megtanulhatnék. Egy sketchbookom van, hát elég szakadt, azt tudom, de egész jó. Vagy hát azok az állatok vannak benne, amik az egész életem során voltak. Tehát nekem ez egy fontos emlék, és annyira nem jók a rajzok, de valljuk be, ezek gyerekrajzok, mint váltok tőlem. 8 éves vagyok. Már egyébként, amikor raktam egy ilyen videót ki, akkor mindenki azt írta, hogy 10, de 8 vagyok. És amúgy megbuktam elsőbe. Szóval most megint elsős vagyok, de ilyen privát információkat nem osztok meg veletek. Na nézzük őket! Ti se gondoltátok volna, mi? Szóval kezdjük itt. Ez egy német juhász akart enni, és egy piangóval. Ez pedig Pamacs kutyus, ő is egy kutyusom volt, és hát nem játszik, de ez egy színes csont. Közben az előző házamban volt egy cica, és pont a költözés napján elszökött, és ő egy hatalmas szívecskét kapott. Mindenki, egyébként nem csak elrajzolom az állatok, hanem mindenki kap már egy kiegészítőt is. Itt meg random toljak. Itt pedig Spagi, őt játhattátok a videóimba is, a régebbi videóimba, és tessék megnézni. Itt pedig Maci, őt is játhattátok már egy-két videóban, egy ilyen kutyatápot kapott, egyébként Spagi egy ilyen kis hajós játékot, bár ezt játtátok. Őt pedig, amikor már megvolt a Maci, mert egyébként előző kutyust Macinak hívták, akkor ő egy ilyen szőkefehér cica volt, fiú volt, és az volt a neve, hogy Ketchup, igen, Ketchup. Ő pedig Ketchupnak a tesója, őket ketten hoztuk. Ő pedig egy cica, aki az unokatestvéreimnél volt. Őt egy tesójával hoztuk. Ő pedig itt a tesója, Spagettinek a barátja, mert Spagetti egyébként jány, és ő csutak. Őt is játhattátok már egy videómba. Amikor 4 éves voltam, volt egy tacsim, és őt a testvérével hoztuk. És itt a testvére.